Szatnám, sziasztok! Ez az 2025-ös évbe hangoló eseménynek a gyakorló videója, amit most elkészítettem nektek, és tudjátok gyakorolni az év folyamán, bármikor elő tudjátok venni, és tudtok vele hangolódni egy picit ezekre az energiákra, amik most aktívak ebben az évben. Helyezkedjek kényelmesen, meditációs ülésben, keresztezett lábú ülésben. Lassan engedd lecsukódni a szemeidet, érkezz meg. Vegyél pár mély levegőt az orrodon keresztül, és fújd ki a szádon. Tedd össze a mellkasod előtt a két tenyered. Nyújtózd meg a fejtetővel az ég irányába, farokcsonttal a talaj irányába. Érezd, hogy nyújtózik a gerinc. És először el fogjuk zengetni a Kundalini Jóga kezdő mantráit. Először az Om Namo Gurudev Namót 3-szor, majd az Át Guré Namé, Jugát Guré Namé, Szat Guré Namé, Sziri Gurudevé Namé mantrát 3-szor. Mély belégzés. Om Namo Gurudev Om Namo Gurudev Namo Om Namo Gurudev Át Guré Namé, Jugát Guré Namé, Szat Guré Namé, Sziri Gurudevé Namé. Át Guré Namé, Jugát Guré Namé, Szat Guré Namé, Sziri Gurudevé Namé. Át Guré Namé, Jugát Guré Namé, Szat Guré Namé, Sziri Gurudevé Namé. Mély belégzés. Tartsd bent a levegőt, húzod fel a gyökérzárat, a nemi szerv és a végbél körüli záróizmokat, kivéve, hogyha várandós vagy a menstruáció erősebb napjain tartasz, olyankor nincsen zár. Majd engedd el, fújd ki a levegőt, és egy nagyon pici átmozgatással fogjuk elkezdeni ezt a gyakorlást. A gerincnek a rugalmasságával fogunk dolgozni. Kapcsolok hozzá egy kis zenét. Ugye a vízöntő kornak az egyik legfontosabb erénye lesz a rugalmasság. Belégzésre tolod előre a mellkasodat, humorítasz, kilégzésre domborítasz, hozod hátra, mutatom oldalról is, belégzés és kilégzés. És a saját légzésed ritmusára végezd ezt a gyakorlatot. Átmozgatjuk az egész gerincoszlopon, az összes csigolyát. Egy embernek le lehet mérni, hogy milyen az egészsége a gerinc állapotában. Ugyanolyan testtérkép található a gerincünkön, mint a talpunkon.
a tenyerünkön és a fülünkön. Az összes szervünk, minden testrészünk megtalálható a gerinc mentén. Ha valahol feszültség, messzesedés, gyulladás van, az mindig jelzi azt az adott testrészt is, ahol probléma van. Ezért nagyon fontos, hogy minden nap gyakoroljunk, tartsuk rugalmasan a gerincünket, középvonalunkat. A központi idegrendszernek is ez a helyszíne, helye. És közben ne felejts el lélegezni, elől vagy belégzés, hátul vagy kilégzés. Jó erősen szívtele a tüdőd, legyen hangja a légzésednek. Ez is segít az energiát mozdítani. Legyen egy ritmus a gyakorlásodnak. Majd lassan állj meg középen, mély belégzés, gyökérzád, tartsd bent a levegőt. Engedd el, fújt ki a levegőt és nézd be. Nézd meg, hogy mit érzel. És most ugyanez lesz a feladat, csak a térdeidet fogd meg. Belégzésre húzod előre a mellkasod, kilégzésre pedig domborítasz. Közben a könyököket próbálod nyújtva tartani. A fejed az mozdulatlan. Csak a gerincedet hajlítod előre és hátra. Nézd meg, hogy ez a gyakorlat mennyiben más, mint az előző, és hogy hol hat pontosan, hol érzed ezt a gyakorlatot. Állj meg középen, mély belégzés. Tarts bent, gyökérzád. És engedd el, fújt ki. Hozd fel a kezeidet a válladra, hüvelykujjak hátul vannak, többi ujj elől. Felkar párhuzamos a talajjal, nyújtózol a gerincoszlopoddal, a fejtetővel, és belégzése elcsavarodsz bal oldalad irányába, kilégzése csavarodsz a jobb oldal irányába. Viszonylag dinamikusabban. Ilyenkor a fejed is utána fordul a karodnak, a törzsednek.
csípő és a lábak mozdulatlanok. Lassítsd, és állj meg középen, mély belégzés. Tarts benn, gyökérzet. Majd engedd el, hozd le a kezeket, és figyelj befelé. Ugye a gerincnek különböző irányai vannak, amerre mozdulni tud. Ugye hajlik előre és hátra. Tudjuk dönteni jobbra és balra, illetve tud csavarodni egyik és másik irányba. Úgyhogy most, ami kimaradt, az a döntés, úgyhogy azt fogjuk még elvégezni. Kihozod oldalra két kezedet, középen belégzés, kilégzésre eldöntöd magadat az egyik irányba, belégzés középen, kilégzés másik oldal. Jól nyújtózz meg. És lassan állj meg középen, hozd le a kezeket, nézd be, mi újság odabent, mit látsz, mit érzel. Következő gyakorlattal a vállakat fogjuk egy picit átmozgatni. Belégzésre felhúzod, kilégzésre ledobod. Gyorsíts fel! Belégzés, húzod fel, tartod, szorítod a gyökérzárat. És kilégzéssel ledobod, és elengedsz mindent. Utolsó gyakorlatunk, fejkörzés, óvatosan, főleg amikor hátul vagy, és lassan végezzünk. Lehajtod a fejedet, és belégzésre elindulsz az egyik irányba. Amikor hátul középen vagy, akkor pedig kilégzéssel visszatérsz a kiinduló helyzetbe. Folytasd a saját légzésed ritmusára.
majd állj meg lent, és a másik irányba is. Utolsó kör. És állj meg középen. Pillanatra maradj mozdulatban. Nyisd a szemeken. Tehát ez volt a teljes gerincünket átmozgató kis gyakorlatsor, amit nyugodtan beépíthetsz a napi ritmusodba, és végezheted ezeket a gyakorlatokat, hogyha szeretnéd megtartani a gerincednek az egészségét, erősségét és rugalmasságát. És akkor megyünk is tovább a meditációval, ami ugye arról szól, ez a 9-es testünkhöz tartozó meditáció, ugye a Kundalini jogában 10 testünk van, ebből csak egy fizikai test, és vannak mentális testek benne, van a lelkünknek egy saját teste, és vannak energetikai testeink. Ez a 9-es test, ez a finom test, vagy szubtilis test, ugye a nevéből is adódik, hogy ez egy nagyon finom energetikai testünk, és hogy ugye nem látható, de érzékelhető. És ugye mivel 9-es évünk van, 2025 ez egy 9-es év, ezért ebben az évben kiemelten fontos, hogy dolgozzunk a 9-es testünkkel, a szubtilis testünkkel. Ugye hozzá kapcsolódik az intuíciónk, hogyha erős a 9-es testünk, akkor erős az intuíciónk, és ez egy fontos tényező lesz az elkövetkezendő időben, amire nagy szükségünk lesz, hogy elnavigáljunk majd az életünkkel, mert hogy ugye most már nem a külső gurukra, külső vezetőkre, külső megmondó emberekre kell támaszkodnunk, hanem a saját belső vezetőnkre, a saját belső mesterünkre, és ez csak akkor fog működni, hogyha az intuíciónk erős, és meghalljuk az üzeneteit, a hangját. Úgyhogy elsősorban a 9-es test az erről szól, illetve arról, ahogy a nevében is benne van, arról a fajta finomságról, arról a fajta olyan módon való létezésről, ami megkönnyíti nekünk az életünket. Tehát, hogy a finomnak ugye az ellentéte a durva, tehát ez egyfajta áramlás, összhangban a mindenséggel, egységben a mindenséggel, amikor mindig tudod, hogy mit kell tenned, hogyan kell azt tenned, mit kell mondanod, hogyan kell mondanod, egyfajta ilyen érzékelés a dolgoknak, és hogy hogyan tudjuk a sok-sok minden között meglátni az apró részleteket, az apró dolgokat, tehát ez is a finom testnek az egyik fajta ajándéka, úgymond. Jó, úgyhogy erről fog szólni ez a légzéses meditáció, mert hogy egy erőteljes légzés fog hozzá kapcsolódni. Megmutatom, hogy fog kinézni. Hogy feltesszük ide oldalra a kezeinket, kinyitott tenyérrel, és belégzés szájon keresztül, ó alakú szájon keresztül, és amikor belélegzünk, akkor fölhozzuk a fejünk fölé a kezeket, és a bal kéz rácsúszik a jobb tenyérre. És kilégzés ugyanúgy a szájon keresztül, akkor pedig lehozzuk a két kezet. Tehát így ez egy erőteljes légzés, és fog hozzá tartozni egy mantra, amit hallgatni fogunk a meditáció közben. Értelemszerűen nem kell hangosan zengetni, csak hallgatod,
És ami még nagyon fontos, hogy a belégzés az legyen teljes belégzés, és a kilégzés legyen teljes kilégzés. Tehát ne csak felületesen, hanem nagyon erőteljesen, amennyire csak tudod, teleszívod a tüdődet, és amikor kilélegzel, akkor kifújod, és ugye a hasaddal is rásegíthetsz kilégzésnél, behúzod a hasadat, és kipréseled az összes levegőt magadból. Jó? Tehát ez lesz, készülj fel, kérlek, a meditációhoz. Indítom a zenét. Szemek csukva vannak. Végig próbálod nagyon egyenesen tartani a gerinceden, és figyelni arra, hogy a kezekkel pontosan a fejtető fölött érjenek össze. Jó, tehát ne a fejed előtt, és ne mögötte, hanem a koronacsakrád fölött. Nyújtózol a gerinceddel végig fölfelé.
teljes légzés. Lehet, hogy ellenáll a tested, de ne add fel, tarts ki. Tarts ki, lélegezz, segít a légzés végig menni.
azt, hogy mennyivel több vagy, mint egy fizikai test. Érezd a nagyságodat. Érezd meg a finom tested. Kapcsolódj vele össze. És belégzésre kulcsolod össze a kezeket, fordítod ki, nyújtózol, tartsd bent a levegőt, gyökérzán. Fújt ki a levegőt, marad a kéz fönt, még egyszer mély belégzés, tartod, gyökérzárat szorítod, nyújtózol, és fújt ki, marad, még egyszer utoljára, belégzés, és legeslegjobban nyújtózol fölfelé, gyökérzár, tartod a levegőt, és fújt ki lassan, óvatosan, oldalt hozod le a kezedet. Majd tedd le őket a térdedre, és figyelj befelé. És csak érezd magad. Érezd a nagyságodat, nagyszerűségedet, hogy milyen hatalmas is vagy valójában. Érezd az áldottságot, a lehetőségét az emberi létezésednek, fizikai testednek, hogy mekkora ajándék is ez. Mert a víz öntőkora arról szól, hogy legyél, hogy lehess, be to be. Legyél itt, legyél a testedben, érvényesítsd a tested, érvényesítsd az itt léted, hogy ezáltal végre elkezdhess valójában élni. Lásd, hogy mekkora erős potenciál rejlik ebben. Lásd az ajándék oldalát. És köszönd meg magadnak, hogy leültél és gyakoroltál. Köszönd meg a testednek, hogy elvégezte a feladatokat, amit kértél tőle. Ma is tettél magadért. És egy hosszú szánt és egy rövid námmal lezárjuk a gyakorlást. Mély belégzés. Satnam.
Csodás 2025-öt kívánok mindannyiunknak, felismerésekben és elengedésekben gazdag 9-es évet. Jó gyakorlást! Sziasztok!